Sziasztok! Szeretnénk bemutatni nektek ebben a rövid videóban a kiberfizikai rendszerek informatikájából a házi feladatunkat. A csapatunk tagjai Kovács Botond, Kékesi Szabolcs és Istváni Soma. A házi feladatunkat a Maxwell nevű programban kellett megvalósítanunk, és azt vállaltuk, hogy egy vasúti modellt jelenítünk meg egy virtuális térben. A programunknak 3 fő része van. Az első fő rész az a mozdony megalkotása volt Blender segítségével, amelyet későbbiekben importáltunk a Maxwell-be. A következő programrész az egy sínpálya megalkotása volt, ezt spline-ok segítségével sikerült megalkotnunk, és a későbbiekben látható kezelőfelületen módosítható ennek pályája és hossza. A kezelőfelületnek az elmagyarázását átadom a szót Szabinak. A kezelőfelület panelja HTML-ben lett beprogramozva, ezen látszik egy gomb, egy feszültségcsúszka, paraméterek, illetve 2 indikátor. A reset gombot megnyomva a vonat nulla pozícióra áll, a kezdeti értékek mentődnek el, illetve amit a paraméterbe beírtunk. A feszültség értéke a csúszkán módosítható, ezzel szabályozható, hogy a vonat milyen gyorsan haladjon a sínen, illetve a paraméterek is módosíthatók, és a reset gomb megnyomására ezek elmentődnek. Valamint a 2 indikátoron a vonat sebességét írjuk ki, amit a főprogram számol ki, illetve a megcsúszásnál a nyomaték és tapadási súrlódási erő közti viszonyt írjuk ki, ami igazából kifejezi azt, hogy a vonat megcsúszik-e vagy nem csúszik meg. És akkor egy kicsit a fizikai modellről beszélnék még. A fizikai modellnél meghatároztuk a mozdonyra ható erőket, és felírtunk a villamos modellt, amit egy soros RL körrel modelleztünk be, és ehhez írtuk fel a mechanikai kapcsolatokat. A feszültséget változtatjuk, és ebből kiszámolhatjuk az U-R szeri per L-lel az áramnak a megváltozását adott időközönként, és így iterálva az áram aktuális értéket mindig úgy számolhatjuk ki, hogy az előző időpillanatban mért áram nagyságához hozzáadjuk a delta t idő alatt megtett vagy megváltozott áramértéket, és ebből kapunk egy valós idejű mintavételezett áramot, amiből meghatározhatjuk a nyomatékokat, és a nyomatékból pedig fel tudjuk írni a gyorsulást, és a gyorsulás az, mivel hogy a sebesség idő szerinti megváltozása, ezért megkapjuk a sebességet, ami alapján már tudjuk mozgatni a vonatot. Egy kicsit bővebben pedig még beszélnék a programkódról, amellyel megalkottuk az egésznek a mozgását. Tehát a főprogram nagy részét Kovács Botond kollégám alkotta meg. Itt az elején látszanak a kezdeti beállítások és a konverziók, és az egész programnak tulajdonképpen ez az Export Class Simulation a lelke, amely tulajdonképpen lehetővé teszi a vonat mozgását megfelelő módon. Itt az elején nyilván definiálva vannak a kezdeti értékek, majd megadjuk a sínpálya adatait, ami, ahogy már említve is volt, spline-okkal történik. Tulajdonképpen koordinátákat adtunk meg, és arra Bezier görbét illesztettünk, és akkor egy extrude geometri függvénnyel erre rajzoltuk rá a síneket. Itt a konstruktorba meghívjuk ugye hát először is az IPC kommunikációt, valamint egy pályakövetés történik, és beállítjuk a pozíciókat. A pályakövetésnek a függvénye itt látható, és itt van tulajdonképpen a sínnek a megalkotása is. Ezek után történik a pozíciók kiszámolása. Ez teszi lehetővé tulajdonképpen az egész vonatnak a mozgását a térben. Illetve itt ugye update-eljük, tehát hogy ez az, ami frissíti a képet, és így láthatjuk a mozgást. Az IPC kommunikációnál itt a control panelről meghívjuk a voltage értéket, azaz a feszültségcsúszkának az aktuális értékét, és
Ezen kívül még itt kezeljük le azt, hogy a reset gomb megnyomására mentse el a szövegdobozokba beírt paraméterek értékét. Itt látható a Blenderből az exportált alkatrészeknek a meghívása. Ugye 6 kerékből, 2 forgózsámolyból és egy mozdonyból áll a modellünk. Ezeknek mindegyiknek megvan a saját középpontja, amikor ugye a kerekek forogni tudnak, a forgózsámolyok elfordulni, a vonatnál pedig egyenesen haladni. És akkor itt van meghívva a térben ez, hogy meg tudjuk jeleníteni. És akkor nézzük is a programot. Na, akkor el is indítottuk a Maxwell programot, megnyitjuk a mappánkat, és itt látható a panel, a vasúti pálya, illetve a mozdonynak a modellje. Az elején a resettel leokézzük az adatokat, és akkor a feszültség csúszkát, hogyha felfelé húzom, akkor el fog indulni a mozdony, és 3000 voltnál ilyen paraméterek mellett már az első kanyarban túl gyorsan halad és kisiklik. És ekkor megáll. A resetet megnyomva visszaáll alaphelyzetbe, hogyha pedig a csúszkát negatív irányba mozgatjuk, akkor a másik irányba indul el a mozdony. És tulajdonképpen ugyanezt történik. A paramétereket is állíthatjuk, például hogyha az ellenállást magasabbra állítjuk, akkor lassabban indul el a vonat és lassabban halad. A pályának az alakját is itt tudjuk állítani, amennyiben megadunk a kódban újabb spline-okat. Közben a vonat ki is siklott. Szóval tulajdonképpen a modell működik.